őrizetbe vették a véderő szervezet több tagját. Ugyanakkor az is igaz, hogy a mögöttem látható talán dombon egy ház van, talán észrevehető, hogy ott azért van néha mozgás. A helyiek szerint még mindig a véderő több tagja mozog a ház körül, tehát feltehetőleg ettől tartanak még a helyiek. Tamás, kora este Pintér Sándor belügyminiszter is Gyöngyöspatára érkezett, ő mit mondott? Így van, Pintér Sándor belügyminiszter szégyenletes eseménynek nevezte, ami Gyöngyöspatán történt, de azt mondta, idézem, hogy Gyöngyöspatán rend és közbiztonság van, nem kell senkinek félnie, és senkinek nem kell elmenni a településről. Pintér Sándor egyébként megerősítette, hogy napközben a rendőrök 8 embert vettek őrizetbe, ugye a véderő szervezet tagjairól van szó, őket garázdasággal és félelemkeltéssel vádolják, holnap állnak délelőtt kora reggel bíróság elé. Pintér Sándor egyébként megerősítette itt a helyieknek is, mert hogy itt a településen végig sétált, beszélt a helyiekkel, nyugtatgatta őket, és megerősítette, hogy a fokozott rendőri jelenlét marad Gyöngyöspatán. Tamás, köszönjük.